Köszöntöm kedves hallgatóinkat a mai podcast adásunkban. Én Kovács Zoltán vagyok, a podcast házigazdája és egyben az ICT Európa cégcsoport marketing igazgatója. A mai adásunk témája a munkajog lesz, azon belül is most a munkáltatók számára fontos témákkal készültünk. Beszélgetni fogunk munkaszerződésekről, távmunkáról, home office-ról, munkajogi változásokról, valamint a munkaügyi perek elkerülésének stratégiáiról. Szóval azt gondolom, hogy egy izgalmas adás következik. Kollégámmal, dr. Zsidi Rolanddal, az ICT Legal, dr. Termelés Zsidi ügyvédi irodavezető ügyvédje lesz ma a beszélgető partnerem, vele fogjuk körbejárni ezeket a témákat. Kedves hallgatóink, tartsanak velünk a következő 15-20 percben. Szia Roland, köszönöm, hogy elfogadtad ismét a meghívásomat. A munkajog, azt hiszem, hogy sok cégvezetőt, HR-vezetőt érintő kérdés, és nagyon sok vetülete lehet. Ma nincs időnk mindenre, hiszen olyan szertágazó terület, de készültem azért izgalmas kérdésekkel neked. A bemelegítő kérdésem a változásokról fog szólni, hiszen abban szerintem mindenkivel, aki az adást hallgatja, egyetérthetünk, hogy a jogi változások kvázi mindennaposak Magyarországon. Szóval a munkajogot érintően milyen változások voltak az elmúlt időszakban, amely érinti a vállalkozásokat, és meglátásod szerint is érdemes róluk beszélnünk. Szia Zoli, köszönöm szépen a meghívást. A legfontosabb módosítások 2024-ben azt gondolom, hogy az a szabály, hogy a képernyő előtti munkavégzés az eddigi szabályozás szerint nem haladhatta meg a napi 6 órát, illetve a napi munkaidő 75%-át. Ezt a szabályt eltörölte a jogalkotó 2024-től, viszont maradt az a szabályozás, hogy ezt követően is úgy kell megszervezni a munkafolyamatokat, hogy óránként legalább 10 perces szünetek szakítsák meg a képernyő előtti munkavégzést. Ezen kívül, amiről még sokat lehetett hallani, ez a munkaköri alkalmassági vizsgálat kapcsán merül föl a szabályozás. Ez 24. szeptember 1-el fog hatályosulni, amely szerint majd a munkaköri alkalmassági vizsgálat nem lesz kötelező, csak a jogszabályban meghatározott esetekben. Ezen kívül van egy úgynevezett deregulációs szándék, vagy blokkja ennek a módosításnak. Ez például az egyik az, hogy január 1-től például a munkaviszony megszűnésekor, megszüntetésekor már egy foglalkoztatás igazolást kell kiállítani, szemben az eddigi gyakorlattal, ahol körülbelül 6 féle különböző dokumentumot kellett átadni a munkáltató részéről a munkavállalónak. Ezen kívül pedig még egy iratőrzési kötelezettséggel kapcsolatos módosítás az érdekes. Ez 2025. január 1-től fog bekövetkezni. Ez aznak a lényege igazából az, hogy a nyugellátás megállapításra szükséges adatokat innentől kezdve az állami nyilvántartások fogják tartalmazni, és nem a munkáltatónak kell ezeket megőriznie. És ezt követően csak a 2024. december 31 előtt keletkezett iratokra maradt fenn az iratőrzési kötelezettség. Ez fölvent majd olyan kérdéseket, illetve adatvédelmi gyakorlatnak az átalakítását, hogy innentől kezdve csak a tényleg feltétlenül szükséges ideig kell megőrizni ezeket az iratokat. Ezen kívül még 2 dolgot említenék. Az egyik az a munkavédelmi törvénynek a módosítása 24. február 1-től, hogy annak a lényege, hogy meghatározott tevékenységek, munkakörök esetében az általános oktatási tematika átadásával is teljesíthető ez a munkavédelmi oktatás, tehát itt is egyfajta könnyebbség lesz a munkáltató részéről az oktatás, vagy a munkavédelmi oktatás megszervezése vonatkozásában. És az utolsó, amit 24-es módosítások kapcsán említenék meg, az pedig a gyerekek utáni pótszabadságokat is a munkavállaló kérése szerint időpontban kell kiadni.
Tehát a gyerekek utáni pótszabadság, ugye az MT szerint ez ugye 1, 2, illetve 3 gyerek után maximum 7 munkanap pótszabadság lehet. Ezeket is a munkavállaló kérésének megfelelő időpontban kell kiadni. Mert arról beszéltem a felvezetőmben, hogy a munkavállalók oldaláról fogjuk nézni ezt a mai beszélgetést, és ígérem a hallgatóinknak is, hogy ez így lesz. Viszont nekem rémlik valami olyasmi, hogy voltak korábban a gyerekes munkavállalókat segítő jogszabályváltozások, azok is talán nem olyan nagyon régen. Igen, jól emlékszem, 2023-ban voltak ilyen módosítások. 2023-ban bevezettek egy új szabadságtípus, az a szülői szabadság. Ez összesen 44 munkanap lehet, amit a gyermek 3 éves koráig kérhet a szülő, aminek a feltétele az a munkaviszony legalább 1 éve tartó fennállása, és ezt a munkavállaló kérésen megfelelő időpontban kell kiadni. Talán a negatívum ennek, hogy a díjazása erre az időszakra a távolléti díj mindösszesen 10%-a, és az igénylő szülőnek járó gyergyes összegét is le kell vonni ebből. Ezen kívül még az apasági szabadságnál is történt egy módosítás. Itt a szülés követő második hónap végéig összesen 10 munkanap illeti meg az apát, és ezt az ő kérésének megfelelő időpontban kell kiadni legfeljebb 2 részletben. Ezen kívül még talán a gondozói munkaidő kedvezmény az, amit megemlítenék. Ez azt jelenti, hogy évente legfeljebb 5 munkanapra munkavégzési kötelezettség alól mentesülhet a munkavállaló, hogyha súlyos egészségügyi okból valamilyen gondozásra szorul a hozzátartozója, vagy a vele közös háztartásban élő személy. A munkaviszony megszüntetésének indokolása körében is volt változás 2023-ban. Ez azokra az esetekre vonatkozik, amikor egyébként nem lenne a munkáltatónak indokolási kötelezettsége a munkaviszony megszüntetése kapcsán, és mik ezek az esetkörök? A próbaidő alatt a nyugdíjasnak minősülő munkavállaló, vagy akár a vezetőállású munkavállaló esetében. Ebben az esetben mégis előfordulhat, hogy ezt indokolni szükséges, mégpedig akkor, amikor a munkavállaló ezt kéri, amikor ő azt feltételezi, hogy a munkaviszony megszüntetésére például ez a gondozói munkaidőkedvezmény, az apasági szabadság, a szülői szabadság igénybevétele, vagy a gyermek gondozása céljából történő fizetés nélküli szabadság, illetve a rugalmas munkafeltételek kérelmezése adott okot. Ebben az esetben köteles megindokolni a munkáltató azt a felmondást is, amit egyébként nem kellene. Van-e még olyan, ami szerinted fontos változás volt akár így 2023-ban? Talán még a határidőszámítással kapcsolatos változásokat mondanám el, ami azért fontos, mert a munkáltatói joggyakorlat kialakításában is szerepe lehet. Ugye itt 3 esetben, amikor az indokolási kötelezettség, a munkavállaló által kedvezményezett munkaszerződés módosítás elutasítása, vagy azonnali hatályú felmondás esetén a határidőt megtartottnak kell tekinteni akkor is, ha a jognyilatkozat legkésőbb a határidő utolsó napján postára adásra került. Az eddigi gyakorlat, vagy a jog az úgy szólt, hogy ugye ennek kézbesítésre is kellett kerülnie. Amivel ugye az a legnagyobb probléma, hogy a kézbesítés ugye a címzettől, tehát a munkavállalótól függ, és itt a címzet magatartása határozza meg a közlés megtörténtét, és ugye sok esetben ellenérdekelt ebben az átvételben. És ezzel szakított 2023-ban a jogszabály módosítás, és kimondta, ugye, ha a munkáltató az utolsó napon postára adta, tehát ugye ebből következik, hogy ez a kézbesítés a határidőt követően kerül átvételre, vagy ugye pont nem átvételre, mert megtagadja a munkavállaló az átvételt, az már nem számít, hanem postára adás időpontját kell tudni bizonyítani, amit nyilván egy ajánlott értékelőnyös levéllel már nagyon egyszerű. Akkor ez segítség a munkáltatóknak tulajdonképpen ez a változás. Igen, így van. Jó, köszönöm. A változásokról lehetne azért sokat beszélni tényleg, mert tényleg nagyon sűrűn fordul elő, viszont hogy ígéret tettünk arra is, hogy a mai podcastünkben a munkajog egyéb területeiről is beszélünk. Én tudom, hogy az elmúlt években sok átvilágításon vagy már túl, csak a tavalyi évben több tucatot csináltatok a csapatoddal, a jogi csapatoddal, és az érdekelne, hogy milyen tapasztalatot
adatok, vagy tapasztalatok születtek számodra azokból? Mi az, ami a legtöbb ilyen vizsgálat során felmerül, akár mint jogi hiányosság, kockázat, vagy egyéb? Igen, több átvilágításban is részt vettünk. Az, hogy a jogi csapat, azt azért kiegészíteném azzal, hogy felkészült bérszámfejtő kollégák is segítenek ezekben az átvilágításokban, és azt gondolom, hogy pont ez adja az egyik pozitívumát ennek az átvilágításnak, hogy nem pusztán a munkajogot, munkaszerződéseket nézzük, hanem a bérszámfejtési gyakorlatot így karöltve. Ez és komplex. Igen, ez tekintető egy komplex szolgáltatásnak, hiszen a jog és a bérszámfejtés közösen végzi ezt az átvilágítást, és így olyan hibákra, hiányosságokra is fény derül, ami egyébként, ha egy-egy szakágat néznénk, nem feltétlenül. És mik ezek a hibák vagy hiányosságok, amit gyakran tapasztalunk, hogy nincs összhangban a munkajogi dokumentáció a bérszámfejtéssel. Tehát sok esetben a munkaszerződésben van egy rendelkezés, amit például a bérszámfejtés már nem visz át, és ez nem jelenik meg a bérpapírokban. Például egy gyakori eset, hogy úgy alkalmaznak munkaidőkeretet, vagy azt gondolják, hogy munkaidőkeretet alkalmaznak, például ebben semmilyen rendelkezés nincsen a munkaszerződésben, holott a munkaidőkeretről kifejezetten meg kell állapodnia a feleknek a munkaszerződésben. Vagy olyan bérpótlékok szerepelnek a bérjegyzékben, amik nem követhetőek le a jelenléti évből például. Holott a jelenléti évnek tartalmaznia kellene a rendes munkaidő mellett a rendkívüli munkaidőt elkülönítve. Ezen kívül, amiket tapasztalunk, hogy régről maradt fogalmak maradtak benne a munkaszerződésekben, és ebből, illetve emellett nem feltétlenül ebből eredendően, de nem megfelelő gyakorlatot alkalmaznak, vagy olyan gyakorlatot, ami adott esetben mára meghaladottá vált. És például egy példával élve, a változó munkavégzés helye, ezt gyakran olvassuk munkaszerződésekben, holott ezt a fogalmat az új MT bevezetésével lényegében megszüntették, vagy meghaladottá vált. Vagy például versenytilalom kikötése úgy, hogy ellenértéket nem állítanak be a felek, ami az MT szerint ugye egy érvénytelen megállapodás. A szerződésben egyébként, bocsánat, hogy itt megállítalak, de itt ez az ellenérték, a versenytilalom, ez egy nagyon fontos kérdés, és sokan nem feltétlenül tudnak róla teljes részletességgel. Tehát itt a szerződésben is meg kell határozni az ellenértéket, és a bérszámfejtésben is, és nyilván a kettőnek mondom, összhangban kell működnie. Te erre gondolsz? Arra gondolok, hogy a munkaszerződésben, tehát a versenytilalmi megállapodás az nem egy kötelező feltétele a munkaszerződésnek. Ebben a feleknek a munkaviszony létesítésekor vagy egy későbbi időpontban közös megegyezésre meg kell állapodniuk. Ebben ugye meg kell határozni azt az ellenértéket, amiért ő majd tartózkodik ugye a munkavégzéstől, vagy az új munka viszony létesítésétől a meghatározott szektorokban, amit ugye rögzítettek a felek. Ugye tipikusan ez az ellenszolgáltatás, ez a munkaviszony megszűnését követően fizetendő részére, tehát így ebben a formában, a bérszámfejtésben még ott nem jelenik meg a munkaviszony fennállása alatt. De hozhatnak a felek olyan megállapodást, hogy ez a munkaviszony alatt kerül kifizetésre a munkavállaló számára, és majd a munkaviszony megszűnését követően így nyilvánvalóan már nem kerül ellenérték kifizetésre. Ebben az esetben a bérszámfejtésben egy elkülönített tételnek kell lennie, és ez nagyon hangsúlyos és fontos lehet, mert van ilyen bírói gyakorlat, hogy azt vizsgálták a bíróságok, hogy érvényes-e az a fajta munkabér versenytilalmi megállapodás ellenértékének a meghatározása, ami így a munkaviszony fennállása alatt kerül kifizetésre. És ott azt a megállapítást tették, hogy hangsúlyos a bérszámfejtés, hogyha ott elkülönítetten szerepel, akkor ez egy érvényes és jó gyakorlat lehet, hogyha a munkaviszony alatt kerül kifizetésre. Viszont ha ez nem jelenik meg benne elkülönítetten,
és mondjuk az a megállapítás szerepel a munkaszerződésben, hogy a mindenkori munkabér vagy a munkabére tartalmazza ezt az ellenszolgáltatás értékét is, akkor azt a következtetést lehet levonni, hogy igazából a feleknek nem volt ilyen szándéka, hogy ezt az ellenszolgáltatást, ezt az ellenértéket a munkaviszony alatt kifizetsék, csak beleírták azért, hogy a versenytilalom a munkaviszony fennállását követően érvényes legyen, de lényegében nem fizettek érte ellenszolgáltatást. De akkor ezt valójában nagyon, nagyon precízen és pontosan kell meghatározni a munkaszerződésekben, és akkor ez egy tapasztalat, hogy itt nem teljes körülön járnak el azért a cégek, vagy én azt gondolom, hogy nem is biztos, hogy megfelelően informálva vannak ugye erről, hogy ezt hogyan kéne egy munkaszerződésben tényleg így átvezetni és a valóságban megvalósítani. Viszont az biztos, hogy a cégvezetőket ugye érinti ez a kérdés a mai munkaerőpiaci helyzetben, meg kifejezetten. Voltak-e egyéb tapasztalataitok, vagy milyen egyéb tapasztalatotok voltak még az átvilágítások során? Még a versenytilalomra annyit visszatérve, hogy valóban a vezetésnek ezt jobban át kell gondolnia. Bár az MT azt írja, hogy ugye a munkabér 1/3-ánál alacsonyabb összegű versenytilalmi ellenérték esetén ugye ez egy érvénytelen kikötés, de sok esetben ugye ez az 1/3 is megtámadható, mert itt figyelemmel kell lenni arra, hogy a munkavállalónak a pozícióját a jövőre nézve mennyire korlátozzuk le. És sokszor, ha az egész piacát neki lekorlátozzuk, amivel eddig ő foglalkozott, ebben az esetben az 1/3 sokszor nem elég. És ez sokszor látom, hogy nincs átgondolva, hanem csak beleírják a szerződésbe, hogy 1/3, mert akkor már érvényes a kikötés, de nem gondolnak bele ebbe a piac lezárásba a munkavállaló szempontjából. És a kérdésedre válaszolva, milyen egyéb dolgokat szoktunk találni. Sokszor a fogalmakat nem kellően ismerik, vagy alkalmazzák, és ebből sokszor erednek félreértések. Mint például, ugye, amit említettem, a gyermekekről szóló kedvezmények. Tehát például evidensnek tűnik a gyermek fogalma, de vannak olyan kérdések, amikor mégsem egyértelmű. Például a váltott gondoskodás keretében felváltva nevelt, és például a gondozott gyermek is a gyermek fogalma alá tartozik, ami után ugye a kedvezmények igénybe vehetőek. Vagy például említettük ugye az apasági szabadságot. Ugye ki az apa, az is egy érdekes kérdés, vagy hogy fogalmazza meg az MT. Tehát azt is apának tekintjük, aki nem házas, vagy aki elvált. Ez sem sokszor tudott, és ezekhez próbálja a munkavállaló vagy a munkáltató kötni ezeknek a kedvezményeknek a megadását, kiadását a részükre. Ezen kívül, amit még szoktunk találni, úgymond hibaként, hogy úgy alkalmaznak hátrányos jogkövetkezményeket a munkaviszony alatt, hogy ezeknek a rendszere nincsen kialakítva. Ugye ez abból ered ez a probléma, hogy az MT úgy fogalmaz, hogy kollektív szerződés vagy munkaszerződés a kötelezettségszegés súlyával arányos, hátrányos jogkövetkezményeket állapíthat meg. Magyarán, ha úgy véli, vagy gondolja a munkáltató, hogy nem megfelelően végzi a munkáját a munkavállaló, és ezért mondjuk egy fizetés megvonás, vagy időszakos fizetés csökkenést kívánja szankcionálni, ezt érvényesen nem teheti meg abban az esetben, hogyha ezek a szankciórendszerek nincsenek kialakítva a munkaszerződésbe, illetve a kollektív szerződésben. Mert a kollektív szerződés azért viszonylag szűk körben alkalmazott, tehát így a munkaszerződésnél maradva kellene ezeket szabályozni. Ha ezek nincsenek, akkor ilyen hátrányos jogkövetkezmények sem alkalmazhatóak érvényesen. Akár egy jogvita során az is fölmerülhet, hogy egyáltalán egy írásbeli figyelmeztetés, ugye, ami szintén egy hátrányos jogkövetkezménynek tekintendő, kiadható-e a munkavállaló számára abban az esetben, hogyha ennek a rendszere nincsen kialakítva a munkaszerződésben. És ehhez kapcsolódik, illetve ehhez is kapcsolódik, hogy sok esetben a jogorvoslati lehetőségekről szóló kioktatás elmarad
a munkáltató által átadott dokumentumok. Most mi lehet ez? Például egy ilyen figyelmeztetés, például egy felmondás esetén a végén kell tartalmazni egy jogorvoslatról való kioktatást a dokumentumnak, ami lényegében azt jelenti, hogy ha ezt az intézkedést ő sérelmesnek tartja, akkor az illetékes munkaügyi bírósághoz fordulhat 30 napon belül. De hogyha erről nem kap tájékoztatást a munkavállaló, akkor úgymond neki ezt nem feltétlen kell tudnia. Ebben az esetben azt mondja az MT, hogy az ilyen igények 6 hónapon belül érvényesíthetőek. Magyarán azt a kockázatot veszi ezzel magára a munkáltató, hogy ezt a 30 napos megtámadási határidőt, bírósághoz fordulás lehetőségét, ezt igazából kitolja 6 hónapra. Szóval nem mindegy, igen, ez a 30 nap vagy 6 hónap. Ugye ez a munkáltatóknak azért egy elég fontos rész lehet így a munkaszerződésekben. Van-e még egyéb olyan dolog, amit szoktatok találni, vagy nagyjából ezek fedik le? Talán még általánosságban a nem kellően átgondolt munkaszerződések, munkakörök, munkaköri leírások gyakorlatáról említenék, illetve az ebben rejlő kockázatokról. Tehát azt fontos tudni, hogy ha nem a munkaszerződés szerinti feltételekkel kerül alkalmazásra a munkavállaló, akkor egy munkaszerződéstől eltérő foglalkoztatás valósul meg. És az MT szerint ez egy évben, naptári évben 44 beosztás szerinti munkanap lehet, ami azt jelenti, hogy ha ezen túl kerülne a munkaszerződéstől eltérő körülményekben foglalkoztatva a munkavállaló, akkor ő adott esetben megtagadhatja ugye a munkavégzést, illetve bizonyos esetekben az ő hozzájárulása nélkül nem rendelhető el. Mik ezek az esetek? Például a várandóság megállapítását a gyerek 3 éves koráig, a gyerek 16 éves koráig, hogyha egyedül neveli a munkavállaló szülőket, és így tovább. Oké, köszönöm szépen. Arra gondoltam, hogy menjünk egy kicsit a munkajogi területen belül egy érdekes területre. Így a Covid óta azt gondolom, hogy ez egy nagyon fontos terület lett. Elmondod nekem és a hallgatóknak, hogy mi a különbség jogi értelemben a távmunka és a home office között? Igen, legalábbis megpróbálom. A távmunka ugye a munka törvénykönyvében egy szabályozott fogalom, aminek a lényege, hogy a távmunkavégzés esetén a munkavállaló a munkát, illetve a munkaidő egy részét a munkáltató telephelyétől elkülönült helyen végzi. Ugyan az elkülönült hely, ez nem feltétlen jelenti az otthoni munkavégzést, de nem jelenti a munkáltató székhelyét vagy telephelyét, tehát ettől elkülönült helyre kell gondolni, és ez egy rendszeres, eltérő helyen történő munkavégzés. A távmunka részleteiben a munkaszerződésben kell megállapodni, azzal, hogyha valamiben nem állapodnak meg a felek, arra az MT egy szabályozást ad. Ez a szabályozás, illetve az egyik releváns szabályozás az az, hogy a telephelyen a távmunkavégzés esetén a munkanapok 1/3-ában végez munkát. Tehát egy távmunka esetén is elképzelhető a telephelyen, illetve a székhelyen történő munkavégzés, de a főszabály az az, hogy egy ettől elkülönült helyen történik. És akkor ezzel szemben a home office nincsen szabályozva a munkajogban, az MT-ben, ez egy otthoni munkavégzésnek tekintendő, ez egy nem rendszeres, hanem egy eseti jelleggel előforduló, akár juttatásnak is nevezhetjük, ami a felek megállapodásán alapul. Ezen a home office dologgal egy kicsit megleptél, mert azért azt tapasztalom, hogy nagyon sokan vannak home office-ba, de akkor tulajdonképpen az MT-ben ez inkább a távoli munkavégzés, ugye? Igen, gyakorlatilag ez az otthoni, de ugye ebben az esetben sem az otthon fogalma az nem feltétlenül kell, hogy legyen a munkavállalónak a lakhelye, hanem szintén a munkáltató székhelyétől eltérő helyen. Aha. És milyen jogi szempontok merülnek fel a távmunkavégzés, és akkor így a home office terén különös tekintettel ugye a munkaidőre vonatkozóan? Munkaidő kapcsán az egyik legfontosabb különbség az, hogy egy távmunkavégzés esetén a munkavállaló munkarendje kötetlen, tehát saját maga osztja be a munkaidejét. Egyébként kötetlen munkarend esetén a jelenléti vezetése sem kötelező. Ezzel szemben a home office-nál ez a
távmunkánál lévő szabály nem érvényesül, ami azt jelenti, hogy a munkavállaló továbbra is köteles a meghatározott munkaidőben rendelkezésre állni, munkát végezni, jelenléti ívet vezetni, de nyilván itt jön be az a kérdés, hogy van-e távmunka, home office szabályzat a munkaáltatónál. És kötelező egyébként, azt is akartam kérdezni. Nem kötelező, főszabály szerint nem kötelező ilyen home office szabályzatot készíteni, viszont igenis javasolt, mert a munkavégzés részleteit célszerű meghatározni a további munkajogi problémák, illetve viták elkerülése véget. Ebben ugye tudja szabályozni a munkáltató azt a magatartást, azt a munkavégzési módot, amit ő megkövetel abban az esetben is, amikor ugye nem lát rá a munkáltató székhelyén a munkavállalóra. Nyilván senki nem szereti, de a munkajogi perekről is szeretnék még a beszélgetés utolsó szakaszában kérdezni téged, hogy hogyan lehet, ugye talán a felvezetőben is mondtam, hogy hatékonyan kezelni ugye, vagy megelőzni a munkajogi vitákat, és ugye ezeket a peres eljárásokat hogyan lehet elkerülni, illetve csökkenteni a vállalat számára ezeket a szituációkat. Talán a legfontosabb ezzel kapcsolatban a megfelelő dokumentáció, megfelelő munkaszerződés, ennek a kommunikálása, a munkaviszonyba való belépéskor az átbeszélése, a megértése, a megértetése a munkavállalóval, és ez minél részletesebb, minél jobban átadásra kerül neki ez, hogy mit is várnak el tőle, annál kevesebb nyitott kérdés marad a munkavállalóban a munkaviszony során, és nyilván ezekből az információ hiányokból erednek azok a viták, illetve a vélsérelmei a munkavállalónak, amik előbb-utóbb akár ugye egy peres eljáráshoz is vezethetnek. Tehát igazából a részletes szabályozás, világos, pontos irányelvek megfogalmazása, a munkajogi ismeretek, illetve ezeknek a bővítése, ezeknek a kommunikálása. Itt én azt gondolom, hogy a HR-nek, illetve a vezetőségnek egy fontos szerepvállalása kell, hogy legyen ebben. Lehessen kihez fordulni a munkaviszony alatt a munkavállalónak a problémáival, érezze, hogy meghallgatják, a meghallgatáson túl érezzék, hogy foglalkoznak érdemben ezekkel a problémákkal. Adott esetben, ha konfliktus van, akkor házon belül egyfajta mediációnak legyen lehetősége, ahol elkerülik a jogvitákat, illetve ennek a békés lezárására törekednek. Talán még egy alkalmazotti elégedettségmérést, amit megemlítenék, hogy legyen erre fórum, ahol átadhatják az alkalmazottak, a munkavállalók azokat a kéréseiket, igényeiket, amitől egy munkahely szerintük jobb lehet, vagy jobbá válhat. De hogyha mégis kenyértörésre kerül a sor, akkor mire figyeljenek a munkáltatók így a felmondás során? Amire mindenképp figyelni kell, hogy írásbeli kommunikáció történjen, amit említettem, a jogorvoslatról kioktassák, másik pedig, hogyha konkrétan felmondásról beszélünk, az legyen világos, legyen okszerű, és legyen kellően részletes, és nyilván legyen valós, tehát olyan felmondási indokok szerepeljenek benne, amik tényleg a munkaviszony megszüntetéséhez vezetnek, nem mondva csinált, kitalált indokok, és nyilván ezek az indokok, tehát a munkaviszony megszűnéséhez vezető okok, azok legyenek a rendeltetésszerű joggyakorlás alapelvének megfeleltethetőek, és ne legyen joggal való visszaélés, ne valósítsa meg joggal való visszaélést a munkáltató. Köszönöm szépen neked, Roland, ezt a beszélgetést. Sajnos ma ennyi időnk volt, ennyi minden fért bele. Köszönöm szépen, én is köszönöm, hogy itt lettem. Én végig úgy éreztem, hogy rengeteg időt lehetne beszélgetni a munkajogról, és talán ebből a 15 percből is, amit előzetesen ígértünk, kicsúsztunk. Amennyiben kedves hallgatóink között felmerülne, hogy szeretnének konkrét munkajogi átvilágítást, bátran forduljanak hozzánk az elérhetőségeinken. Köszönöm, hogy ma is velünk tartottak, hamarosan új epizóddal érkezünk. Addig is minden jót kívánok!